Hello válláskultúra követő, nézzük meg, milyen vállási lehetőségek vannak. Te miért választasz? Úgy, hogy együttműködő leszel a pároddal, és azt mondod, hogy igen, én inkább együttműködök gyorsan, egyezzünk meg, és mindent rendezzünk el, és aztán te menjél jobbra, én balra, mert tudjuk ezt, hogyha gyereke van valakinek, akkor ez nem mindig sikerül, vagy nem sikerülhet, de mindenképpen próbáljuk meg kompromisszumképesen megoldani a helyzetünket, és aztán engedjük el egymást, és mindenki menjen a saját útjára. Vagy azt mondod, hogy nem, azért ilyen könnyen nem adom ezt az egészet, és inkább pereskedem, egy hosszabb jogi eljárást választok, amiből viszont elég nehéz kilábalni, és elég nehéz egy új kapcsolatba is belemenni. Vagy esetleg a harmadik megoldást fogod választani, az pedig az, hogy meggondolod magad, és azt mondod, hogy na ne, ez a vállási eljárás, ez túl bonyolult, akkor inkább megmentem a házasságomat, megpróbálom újra egyesíteni, és kijavítani a hibámat.